az általános iskola utolsó fél évében hoztak egy HTZ-t, és csak így nézhettük, hogy mi van. Aztán, amikor gimis lettem, akkor volt lehetőség a fősülén, akkor még KTMF volt a győri főiskola, és ott nekik volt egy számítógép laborjuk, egy sor HTZ, egy sor ABC 80. Tehát ilyen 5-6 gép volt sorba, és akárki mindenféle feliratkozás nélkül lehetett használni. És így ott rákattantam az ABC 80-ra, annak iszonyatos gyors basicje volt. Tehát így még mai szemmel is. Volt ez a barna könyvem, ismerkedj meg a basic-kel, valami ilyen idióta betűkkel volt ráírva, és azzal kezdtem. És így már ott is csináltam ilyen síelős játék. Volt olyan, hogy elvitték szerelni a datasetteket, vagy hát a magnokat az ABC 80 mellől, és volt háttértár nélkül egy gép. És akkor 7 sorban írtam egy ilyen random síelős, tehát ilyen ennyi. Az többiek is, hogy ő is beírja. Aztán, amikor visszajöttek a datasettek, csináltam hozzá loading screen-t, amit nem tudtak elképzelni a többiek, akik ott a nagy eszűek voltak, nem tudták, hogy csináltál loading screen-t, hogy töltő, tehát így bejön egy loading screen, és utána tölti a játékot. Mondom, hát megkerestem, megtaláltam a módját, zenét, mindent, tehát abban a 7 soros basic programból a vége ekkora lett, 3 partos volt, és utána indult a fősulin egy klub, hogy megtanítják az embereket basic-ül. És az Alke Ernővel ott találkoztunk igazából először, és hát akkor már kentük, vágtuk, úgymond. Tehát így a basic suli az nekünk vicc volt. És amikor voltak ilyen feladatok, akkor például úgy vicceltük el, hogy nem az, hogy i egyenlő i plusz 1, hanem azt írtuk, hogy i egyenlő 1 plusz i. És a tanár így nézi, azt mondja, de hát miért működik, nem? Tehát ilyenek voltak. 84-85 körül volt ez. Utána nem sokkal, 86-87 körül kaptam egy C16-ost. A Novotrade-nek volt ilyen nagy akciója, 8000 forintért szórták ki a C16-okat. Minden boldog-boldogtalanak C16-osa lett. Na, és akkor ott már gépi kóddal kezdtem el. És nem volt semmi, tehát mindent, amit tanultam, az autodidakta módon volt. És a LSI egyik könyvében volt egy oldal a Assembly-nek a utasításai, meg mnemonikai, egy A4-es oldal. Na és onnan volt ugye klub minden hétvégén, olyan, mint itt a Csoki, csak ez Győrben volt, a műfázban, és megvan a képernyő kezdés, akkor LD, a ST, a képernyő, megjelent egy A betű, érted? Minden, és minden ilyen, tehát a megszakítások, stb. Ez így terjedt közöttünk, tehát leírásunk igazából nem volt. Aztán lett egy 128-asom, azon már releaseltünk is, de ilyen intrókat. Ja, nem, C16-on még volt egy turboloaderem, ami olyat tudott, hogy Magnóról, olyat tudott, hogy egy headerben betölti a loadert, utána turbozva a játékot, és amikor betöltötte, akkor egy másik, a F2-vel ki tudtad írni megint fejlécestől, turbo móddal. Tehát kazettát cserélt, és bitkarácsonyon mindenki ezzel másod. Vagy Axon copy, az volt, nem, Axon copy. És ismered, ja, és volt, ott a bitkarácsonyon is volt, hogy valaki kiadta magát magamnak. Haverem szólt, hogy ott van az egy gyerek, hiszen azt mondja, hogy te vagy. Szóval vicces volt. És ez igazából majdnem úgy terjedt, mint egy vírus. Hát nem is tudom, mikor lett vége a kokomlistának. Addig ugye hajszállítóként kellett behozni a 64-eseket, meg ezeket. A 128-as még úgy volt, hogy nem vallottuk be, hogy behoztuk, meg a monitort hozzá, 1080 jó kis monitor volt ez, meg a flopit ugye hozzá, aztán 88-ban hirtelen lett Amigám, és akkor minden megváltozott. És a szerénytelenség nélkül kell azt mondanom, hogy mi voltunk az első magyar csapat, ami nemzetközileg el volt ismerve. Tehát Eurocharton is szerepeltünk, én is voltam 4. kóder, meg ilyenek, tehát vittük a pálmát. És először ugye Source Brigade volt a nevünk, főleg győriek,
Erdő, Aszti, stb. És a 91 vagy 2 környékén gondoltam egy olyat, hogy jelentkeztek külföldi tagok. Először egy lengyel srác, aztán 2 német srác. Ja, jó, mondom, így beindul a buli, akkor nevezzük át magunkat, és utána lett abszolút ugye a nevünk. A játékok előtt ugye voltak ezek a cracked rock, meg import rock, tehát hogy kitörte, meg ki importálta, mert akkor még snail mail volt. És amikor már flopin volt, nem szalagon, akármit elé pakolhattál, még egyszer összetömörítetted, aztán ennyi. És akkor láttuk, hogy hát ez milyen fasza, mi is csinálunk ilyet, és akkor első finom scroll, az még C16-on. És különben olyan, hogy az első finom scroll, te írsz egy sorra a betűt, és kb. Ilyen ritmusban így elhúzod előtte az ujjad, olyan, mint az, hogy finoman scrollozódna. A 50 Hz-et elkapod, akkor és akkor ugye jött ez, hogy időzíteni kell a raster lefutáshoz, stb. Utána Amigán is az volt, hogy nem adunk ki olyan prodot, ami nem egy frémes. Tehát vagyis 50 frame per szekes. Inkább akkor ne szarozzunk, de mindent addig optimalizáltunk, amíg olyan nem lett. Optimalizálásra tudok még megbeszélni. Van, amikor méretre kell optimalizálni, például egy bootloadernél, a boot szektorba is ilyen kis intrót, meg van, amikor sebességre kell. És például sebességre egyik legviccesebb az, hogy van olyan, hogy Amigán clear D0, törlem a D0-es regisztert. Az megeszik 3 ciklus időt. De a sub D0, az meg 2. Meg ugye, meg még a 64-en volt a zuhanókód, ezt tudod, amikor legenerálod, nincs BNE. A memóriában, mint tudom, 1000-szer kell megcsinálni valamit, akkor belecsomod a memóriába 1000-szer, és lefuttatod. Nincs BNE, azt mindig megspórolod minden ciklusban a BNE-t. Ezt hívtuk zuhanókodnak. Hát leginkább külföldi minta alapján persze láttuk, hogy a nagyok hogy csinálják. Tehát akiket így ismertünk, meg leveleztünk velük. Tehát utána később az ismerettségünk adtán nekünk rengeteg bejövő tehát játékok, meg introk, meg minden volt rengeteg. Meg is van az a levél, hogy Balogh Zsolti tőlem kér játékokat. És mondtuk neki, hogy hát figyelj, te pénzért adod, nem kapsz tőlünk játékot, szerezd be máshonnan. De hogy nekünk mindig olyan friss, persze. De mi nem adjuk pénzért. Eleve mi se vettük meg, te meg pénzért adod, nem. Nem kapsz. Hát tele voltak címekkel a demók, introk, és összehaverkodtunk. Például a Subway-jel, akik gráciak voltak, ki is jártunk. Doboz floppy, másogat, beszélgetés, pizzázás, vissza. De amíg snail mail volt, addig tényleg már külön kellett felvennünk swappereket. A Fester meg a Ben, ők csak ezzel foglalkoztak. Terjesztették a mi anyagainkat, cserébe megjött be minden. A snail mailnél például nagyon sokféle csalás volt bélyegge, mert ugye hát még gyerek voltam, nem volt pénzem annyi postára, és volt a vaxolt bélyeg, a Mr. Wax például azért Mr. Wax, a vaxolt bélyeg, mert azról így lett please stamps back, akkor csávó letépte, és a visszalevélbe visszaküldte a bélyeget, arról így le lehetett törölni a pecsétet. Aztán voltak még stációk, a legvégső az volt, hogy voltunk a postán üzemlátogatáson a sulival. És láttuk ott a Toshiba gépet, így 1000-re mentek benne a levelek, hogy ez csekkolja, hogy van-e bélyeg rajta. És honnan tudja, hogy milyen bélyeg van rajta? Azt nem tudja. 1 forintos bélyeggel, akárhol a postáira. Tehát így jött, mert még volt olyan, hogy a haverom lézernyomtatóval nyomtatott borítékokat, ezt nem tudom, hogy benne lehet hagyni, de hogy a nyíregyházi APEC díjhitelezve. Meg volt egy olyan trükk is, hogy a rossz címet adsz meg, és a feladónak meg azt írod, akinek küldeni akarod. Tehát egy teljesen random hülye címet írsz be, és akkor megy a posta költségen a feladónak. Meg volt ez a díjhitelezve, de utána, amikor kiderült, hogy 1 forinttal is elmegy, hát... és az tényleg tanulságos volt, hogy oké, és honnan tudja, hogy milyen értékű a bélyeg? Nem tudja. Jó. Oké. Általában a swapperek ugye eleve más csapat swappereit
De például Fészhetnek írtam, hogy rajzolna nekünk egy logót, simán. Tehát így látta az anyagainkat, meg mind. Tehát kölcsönös respekt volt felé. Meg voltak rengeteg külföldi tagunk is volt a végén már. Tehát a respekt vitte úgymond a boltot. Volt BBS-ünk is, tehát az is segített, de a klubokba jártunk, és akkor én például rendszeresen feljöttem majdnem minden héten a csokiba, vonattal vagy stoppal. Tehát így vártak, hogy jött a cucc. Meg belföldre leginkább a Ben is szólta. Volt egy olyan bootloaderem, hogy 256 byte-ból képzeld el, hogy megjelenik egy csíkos lapfüzet, és kiíródik rá, hogy abszolút, de így, minthogyha így kiírnád. Na, az 256 byte-ba elég macerás volt bele szuszakolni, mert ugye mennyi adat kell ahhoz, hogy szép De ott csaltam spline-nal mindenféle trükkel, amit lehet, és még az is belefért a végén, hogy jobb gombra installálta magát a másik lemezre, hogyha lemez cseréltél. Az is, mint a vírus úgy terjed. És ez csak annyit csinált, hogy bejött az abszolút, klikkeltél, vagy várta 5 másodpercet, ment tovább. Így megérkeztünk, akkor büfé, kólázás, szendvicsezés, meg inkább beszélgettünk ott. Tehát én ott nem nagyon varezoltam már, mert el voltunk látva. Tehát leginkább ismerkedni, dolgokat megbeszélni, hogy találtam a Blitterben egy olyan bitet, ami cseresznyét magad, akkor érted, az nagy számol. De a Sledgehammerben is, tehát ez indította el a Sledgehammert is, hogy első 2 szám papíron volt, meg van belőle. Mert láttuk kinn az Observert, azt a zsanék hozták be, és akkor fénymásolva terjedt Magyarországon. Például azt is csokiba jutottam hozzá. És elkezdtük papíron azt mondani, ez macera, szíves, és akkor megírtam a lemezújságot. Rutint. Az Ernő, különben 3-an diplomáztak a Sledgehammerben, csak én nem. Az Ernőnek a vizsgamunkája volt, PC-re átírta a Sledgehammert, és még 2 srácnak egyik a színről írt, másik meg a digitális médiáról. És mind a 2-ben a Sledgehammerről. Megemlítem, mint hogy az volt az első. És aztán, amikor már tényleg gurult a szekér, akkor a 10. számtól már angol verzió is volt. És nem tehát 2 külön újságot képzelj el tartalmilag. Tehát nem egyik sem volt fordítása a másiknak, hanem ugye a kintiek írtak, mert nem csak mi, tehát én voltam a főszerkesztő, a Bence a szerkesztő, de azon kívül ugye az kevés lett volna megtölteni az újságot, és mondom, az angol meg a magyar nem volt egymásnak a tükre, az 2 külön szám volt. Annyi ötletünk volt, meg annyi, amíg nem volt autó, meg jogsim se, annyira macera volt feljönni Pestre, hogy... És ugye volt mondani való. És ez így generálta magát. Írtam hogy optimalizáljunk a 68 000-est, írtam belőle egy cikket, akkor arra jött egy csomó válasz, hogy még ez, meg neki ez jutott eszébe, és mondom, így szinte, mint egy Facebook, így generálódott a tartalom. A színről, egy pár kiemelkedő játékról, karikatúrák, chipzenék, az külön kis szekció volt, X-zenét lehetett benne tenni. Ilyesmi. Megmondom, meg ilyen tippek, trükkök. Beteszed a lemezt, bejön egy kezelőfelület, és ott vannak a cikkek. Tehát ez a lemezújság, hogy lemezen vannak. Aztán ugye voltak Magyarországon még a Guru, aztán a Post Office 7. Kint sem volt annyira jellemző, összesen tudok talán 10 külföldit. Magyarországon meg ehhez képest volt 3. Vagyis hát az már nagyon végen. Tehát mi kezdtük a Sledgehammerre, aztán Gaborcáik megcsináltak ugye a Gurut, abban rajzoltam is, meg mindent, tehát jó viszonyban voltunk. Bár mindig ment a flémelés, mint hogyha mi utálnánk egymást, vagy valami, és néztünk, gyerekek, mi van?
Mert hogy ugye ők azt hitték, hogy mi riválisai vagyunk egymásnak, pedig nem. És aztán volt a Post of X7, abban nem is tudom, adtak ki 2 vagy 3 jelent meg, nem tudom. A Gaborca C-ben írta a Gurút, én meg Assemblerbe, de még a feltöltőt is. És a flopinál a feltöltés az nem olyan triviális, mert én úgy kezdtem minden prodot, hogy becímeztem a 80-as címre a következő sor elejét, és trap 0, mindenki kusol. Tehát semmi system rutin sem. Tehát mindent. És akkor, na, hagyjuk a floppy. És akkor hardwareből vezéreltem a bitekkel a fejet, meg minden, hogy beolvas, ugye összefésülni, kikódolni, hogy az első byte a következő mutat, szektorra, meg mindent. Tehát azt mind lekódoltam. És még egy ilyen HTML előd is volt benne, ilyen hyperlink, hogy másik fájlba mutat egy helyre, vagy a fájlon belül helyre. A Bence, a szerkesztőnk, a hülye fejével vette rá a fáradtságot, és sírt benne ilyen lapozós kalandjátékot, tudod, hogy a válasz, lapozz erre az oldalra, arra az oldalra. Az hülye meg csinált, írt egyet erre, hogy hú, de jól lehet linkelni fájlok között. Ilyenek voltak. Úgymond ez a tudás, ez úgy terjedt, hogy a klubokban szájról szájra ment, hogy milyen regiszter, stb. Nagyon kevés info volt. Meg visszafejtettünk külföldidéket, és akkor nézzük, hogy a DF00-án mi is van, és a agyalás volt. Meg nagyon sokáig monitorprogramot Amigán használtam először Assemblert. A C64-en monitorprogramba csináltuk. És akkor egyik tanár kérdezi, és mi van, hogyha be kell szúrni valamit? Ja, nem másolom. És címzések, mondom, ebben a monitor programban van olyan, hogy relatív címzést kiszámolja. És így terjedt a tudás. Tehát nem volt egyszerű, de végül is sokkal jobban megmaradt, mint hogyha elolvastad volna, hogy beléd verték volna. Kétszerűen vannak ugye a crackerek, importerek, meg akik demókat írnak, meg zenét. Nagyon sok release-ünk volt. Nem volt olyan hónap, hogy ne lett volna egy release-ünk. Tehát szerintem úgy lehet leginkább ismertséget szerezni, hogyha sok product van. Hát voltak kifejezetten cracker csapatok, akik ugye a boltból lenyúlták a jogtiszta cuccot, megtörték, és visszavitték. Mi talán 2 játékot törtünk meg. Tehát nekünk nem is jutottunk a alapanyaghoz, ugye. Tehát mi inkább zenétünk, rajzoltunk, kódoltunk. Igazából a legózásban mi a jó? Megcsinálod, működik, és még 20 vektorvonalal többet tudtam húzni, mint a Lemon Design. Vagy érted? Tehát így, majd én. Büszkeség leginkább, büszkeség. Meg hát visszajön az, hogy év elején beválasztották a 26 évvel ezelőtti chipzenémet, nem 26, de 26, nem 16 évvel ezelőtti chipzenémet. A Chiperia Project az egy ilyen, kiadnak chipzenéket, ugyanúgy, mint a lemezújság, csak tehát floppy kiadás, még mai napig csinálják Amigán, és a leghíresebb, tehát az én idoljaimnak a zenéi dolgoznak most is, és ilyen. És beválasztották a 16 éves zenémet, úgyhogy ez veri a mostani. Mert amikor zenét, én nem vagyok zenész, nálunk az Ernő volt a zenész, meg a Brian, tehát ők képzett zenészek voltak, úgymond. Én inkább úgymund technót csináltam. De mindig csavartam rajta, hogy ebből a hangban én olyat hozok ki effektekkel, tehát az Ernőnél akkordok voltak, meg minden. Nekem meg kommandok, de minden sorban. Tehát én inkább technikailag csináltam a zenéket. Nem voltunk elitisták, tehát akárki oda jöhetett kérdezni, vagy tehát nem hordtunk fenn az órunkat. Szerintem ez is voltunk népszerűbbek, mint mondjuk a Cerberus. Mert a Cerberusék nagyon, ők elitistán kezelték ezt a dolgot. A fluktuáció nagyon kicsi volt. Nekünk a rak jött a Magic 12-ből,
meg a Zsannak Romancból. És amúgy nem volt fluktuáció. Sőt, voltak olyanok, hogy 2 csapatban is úgy grafikázol, és az nem volt probléma már. Tehát nem az volt, hogy miért rajzolok én a Fairlight-nak, miért nem? Mert éppen pixeleztem, és arra volt kedvem, hogy azt csináljam. Tehát a fluktuáció nem volt, nem jellemző. Nekem úgy volt, hogy Local Graveyard, az csak megadott időben volt, mit tudom, felhívott valaki, hogy becsatlakoznak, akkor elindítottam. És akkor anyám felvette a másik telefont, hogy mi ez az zaj? Szóval nekem úgymond csak úgy próbából, meg scripteket próbáltam írni a Rexben, meg mindent. Tehát így kvázi BBS volt. A Number of the Beast, a Lordnak, ő pesti, neki rendes BBS-e volt, tehát az 24 órában ment. Hát ugye a BBS rövidítés az a Bulletin Board System. Ezt úgy kell elképzelni, hogy mint egy szöveges kalandjáték, betárcsázol, összekapcsolódnak a modemek, és akkor csak te vagy. Tehát az point to point, és senki más. A külföldieknek ugye volt X vonaluk, volt 3-4-5 vonalas BBS is, de az annyi telefonszám. És akkor becsatlakoz, és ilyen szöveges képernyő fogad, menü. Arra ezt csinálja, B-re ezt, számokra ezt, de az egész Ansiban színes, karakteres képernyő volt mindegyik, tehát így kell elképzelni. A Bulletin Board System, igen, lehetett rajta levelezni másokkal, aki azon a BBS-en szintén megfordul. Aztán később jött a Fidonet, az majd arról is beszél. Lehetett azzal levelezni, lehetett csetelni az operátorra, ha ott volt, és ennyi, de inkább van ez. És akkor néztél a listát, bejelöltél, hogy mi kell, download, és akkor jött. Kinek milyen sebesség. A Fidonet az egy ilyen e-mail-szerűség volt, ahogy voltak a országokban, meg országban is több Fidonet board, és kapta egy csomagot. Abban benne volt ugye kvázi mindenkinek a levele. Vagyis nem, hát bementél egy ilyen BBS-re, ahol volt Fido cucc, ott ugye megvolt egy pakban mindenkinek a cucca, és a sajátjaidat leszedhetted. És utána offline is nézegethetted. És ez úgy ment, hogy ez mind telefonon ment, akkor még nem internetes kábel volt, hogy a Fido boardok, azok így küldték egymásnak a deltákat. És akkor így hetet kellett várni egy válaszra, mert egy hét volt, mire körbejárt a Fido világot meg neked érkező válasz. Mert ugye írhattál akárkinek, aki van Fidoneten, a BBS-en meg csak azzal tudtál levelezni, aki szintén tagja annak a BBS-nek. Mert ezt regisztrálni kellett, és vagy elfogadták, vagy nem. És ennél egy jobb volt a Fidon. Na, akkor már gyorsabban ment, akkor már ment ez az információ gyorsabban. 90-es évek közepefele ugye jött a BSA. Az egyik ismerősöm, nem nevezem meg, Dutyiba is került. Balezolás miatt. Az egy másik, nem mondom a nevét, másik BBS, az direkt nem mondtam azt a BBS-t, de ott PC-vel azok is voltak, tehát tényleg minden volt, és a BSA lecsapott rá, és Dutyiba is dugták. Tudtuk, de most érted, másképp hogy? Nem volt válasz, nem tudtuk hol megvenni se. De nem éreztük magunkat bűnösnek, mert amúgy nem tudtuk volna megvenni se, ha akarjuk, se tudtuk volna megvenni. Ugye a nagyoktól néztük a kinti színát, hogy működik, hogy vannak kóderek, nézték, stb. És akkor mi is csináljunk ilyet. És akkor így lett az első csapatunk. Tehát igen, úgymond nyugati mintára csináltuk a dolgokat. Most sokkal több minden lehet foglalkozni. Akkor kinőtte a Lego, mondjuk legoztam én utána is, tehát kinőtte a Legóból, mehettél le a térre focizni, bicajozni, tehát így érted? És akkor hál' Istennek lett számítógépem,
amíg nem volt addig ugye fősőre jártam be a laborba, lett számítógépem, akkor na majd ez jó lesz. És nagyon hálás vagyok szüleimnek, mert engedték, hagyták, akkor szegény gyerek fekete-fehérűn osztyan nézi a izét, kitalálja a színeket, akkor kaptam egy színes monitort, tehát mindent nekik köszönhetek. Akkor nem kapok számítógépet, nem tudom, mit csinálni. Abból jött minden, tehát amit azóta csinálok, mind ott kezdődött. Azt tapasztalták, hogy mindig tele van a postaláda. Tehát így látták, hogy ez a gyerek valami és akkor mit tudom, én mutattam anyunak egy demóból egy effektet, és jó. Tehát nem értettek hozzá, és mondták, hogy jó, ügyes vagy, de nem fogták fel. Aztán amikor úgymond híres lettem, akkor már így, ez gyerek, ez így csinálja a dolgokat. Rivalizáció volt, de nem durva. Például amikor a Maciék a Győri fősőre jártak az Ozóval, és hülyeségeket írtak rólam a lemezújságokba, akkor én bementem, szét akartam tépni őket, és csak egy parizás kenyér volt a közben, és belekentem a hajába. De valahogy szét tudtam volna tépni, de utána kibékültünk ennyit. Tehát a legjobb haveroknál is van olyan, hogy felpofozza az egyik a másikat, azt utána együtt isznak, tehát nem volt komoly rivalizálás. Kitaláltuk, hogy majd játékokat fogunk írni. El is kezdtük, béreltünk egy házat Baján, összejöttünk, csináltuk, aztán az értékesítésnél így elbukott az egész, mert aki úgymond tartotta volna a kapcsolatot a kiadóval, az így kiderült róla, hogy szó sincs erről. Mucsiéknak is betartott, ők se tudták kiadni azt a játékot. Szóval igen, ez volt, aztán nem. Aztán nem. Aztán kaptam elmentem grafikába, Macintosh a stúdióba elmentem grafikázni, aztán kaptam egy telefonhívást Pestre a haveromtól, ő is abszolútos volt, hogy feljönnék-e Pestre a Vikóba újságot DTP-zni. Ja, persze. És így akkor láttam először Quark Express, de 2 nap múlva már ugyanúgy tördeltem fenn a deskben, élesben, mint a többiek. Tehát nekünk annyi pluszt adott az egész, hogy nem félünk egy új szoftvertől, tehát így, hogy affinitásunk van hozzá. Ugyanígy a CRM-anzist ugyanígy felhívtam, hogy akkor gyere te is dolgozni, mert akkor még kellett még tördelő. Ő is 2 nap múlva már Quarkban elkezdett grafikázni a betűelemekkel, tehát nem ijedünk meg egy új szoftvertől. Aztán utána ott rendszergazda lettem, aztán 96-ban megcsináltam az első magyar napilapot webre. Jöttek is nemzetesek, hogy csinál, mert az a Quarknak a webes megjelenítése volt, de nem PDF-be, hanem rendesen HTML-be. Hogy csinálunk mi? Quark fájlból HTML-t. Hát mondom, itt van a trükk, hogy én ezt meg tudom csinálni, te meg nem. Tehát így, aztán végül is ők vettek valami szoftvert rá, de amúgy megosztottam volna. Ugyanúgy, mint régen a demo színen, megosztottam volna velük a tudást, csak nem ment el eddig a dolog. De az még az volt, hogy amikor indul a nyomdagép, tehát elment a nyomdába az utolsó film, akkor kidobjuk netre. Az ilyen 1-1,5 órás processz volt. Azért be kellett jelölgetni, hogy milyen sorrendben, mert tudod, a Quarkban nem úgy van, hogy elképzelnéd, hogy szép sorban van minden, hanem meg kell mutatni, hogy ez a cím, ez a lead, ez a képek, ez ide volt. Tehát így végig kellett menni 16 oldalon, és azért volt óriási sikere, mert az amerikaiak hálálkodó leveleket írtak, hogy milyen jó, mert ők előfizettek a újságra, de vagy megjön, vagy nem, vagy meg amúgy is 2 hét múlva. És hogy itt aznap, utcán nem lehet kapni, és ők már ott olvashatják, nagyon oda voltak érte. Tehát ez volt a 96-ban. Színnyelvezet úgymond volt, leginkább ugye az effektekre.
de a Lémer, Cool, meg ezek azok még sokkal korábban használtuk, mint a manapság a fiatalok. Volt olyan, hogy vonattal mentünk valami partira, a maciékkal, tehát így tele volt a vagon, és volt két bácsi az ablaknál, meg mi négyen. És akkor elkezdtünk repülőszimulátorról beszélni. És így le voltak fagyva. Repülőt vezetni. Utána volt olyan, hogy ugyanígy valahol villamoson vagy valahol hallottak minket, és megkérdezték, hogy most miről beszéltek, mert csak a igekötőket értsük. Hogy, és akkor nem volt nyelv, hát a színnyelv nem volt, szakmai nyelv volt. De a színben ugye az, hogy lémer, meg hasonló, most nem, más nem jut eszembe, tudod, de ezek a ilyen jelzők, meg rövidítések, azt nem hinném, hogy a szín adná. A lémerezés az azokra az emberek, azok voltak lémerek, akiknek nagy volt a szájuk, de semmit nem produkáltak, leginkább csak játékot másoltak, és szemtelenek voltak. De fényük nem volt hozzá, de ők voltak megmondom meg minden, és akkor mutass valamit, egy finom scrollt mutassál legalább, ami nem röccög. És akkor, tehát ilyen a lémer. Nem ért hozzá, igazából csak a játékok érdeklik, de ő nagyon okosnak adja elő magát. Na, ez a lémer. Gyerek voltam, volt hol laknom, kaptam kaját, más dolgom nem volt, mint suliba járni. A szabadidőmben meg azt csináltam, amit akarok. Most ugye ahhoz, hogy a létezésre kell megteremteni a pénzt, és nagyon kevés idő marad a demózásra. És akkor nem érdekelt például az, hogy hajnal 5, már le se fekszem, mert kódoltam, hajnal 5, úristen, mindjárt indulnom kell suliba, nem érdekelt annyira. Tehát így tényleg nem volt más dolgom, suli, meg a szabad időm. Lakhatás, kaja, meg volt minden. Régen ugye, akinek volt gépe, nem volt, tehát leginkább a C64 nevezzük nevén, leginkább konzol volt. Tehát az emberek akkor játszani vették a komputert. És ebből mondjuk 1-2%, aki csinált is valamit a géppel. De amúgy professzionális szoftverek nem voltak. Erre volt nagy váltás az Amiga. A Bordás Bencék már rendesen, professzionálisan használták multimédiára, stb. A Amigánál kezdődött egy ilyen, de nem hiszem, hogy a színnek erre befolyása lett volna, mert ugye az egész mikrokomputeres közeg az a massza, az játszott. Ennek nagyon kis szelte volt a színer. Tehát 100 emberből, akinek volt, és minden nap játszott a gépével, abból 1-2 talán, aki ő is akart csinálni valamit vele. Inkább az volt a jellemző, hogy már volt gépe, és ugye eljárt a klubba, mert ott szerezte be a játékokat, akkor látta, hogy ott egy kis a sarokban, ott a srácok a saját kis prodjaikkal büszkékednek meg, hogy segítenek, hogy ott azt úgy tudod optimizálni minden. Inkább nem miattunk vette gépet, hanem ha már volt gépük, akkor beleszálltak. Nem is tudnék olyat mondani, hogy úgy vett gépet, hogy mert mi demókat csinálunk, és ő is akar. Úgymond elég meghatározó volt az életemben. Azért nem voltam teljesen kocka, tehát jártunk bulizni meg minden. De igen, lényegesen, tehát úgymond ebben éltem, amíg nem kellett dolgoznom. Amikor dolgoznom kellett, akkor, ami maradt szabad időm, akkor inkább elmentem bulizni. Akkor megint nem jutott idő kódolásra, akkor csak egy kis zenélés, ilyesmi. De amíg nem dolgoztam, addig kitette az életemet. A magyarországi színösszetételében krekkerek nem voltak. Hobbi krekkerek voltak. Igazából azért nem voltak krekkerek, mert alapanyagunk nem volt. Kint a supporterök, ugye, akik vagy a kiadónál, vagy értékesítőboltban dolgoztak, azok adták a krekkereket. Minden krekker csapatban ott van a scrollokban is benne, hogy köszi a supportot valakinek, mert az ugye leemelte a polcról a
cuccot, megtörték, visszavitték, vagy nem vitték, tök mindegy, de ennek Magyarországon azért nem is volt krekkelési vágy, mert nem volt mit krekkelni. Tehát eleve a swapperek külföldről már a törött játékokat importálták, úgymond. Nagyon sok csapat volt a 64-en is, meg Amigán is, akik igazából nem produkáltak semmit, de csapatként működtek, de ők leginkább swapperek voltak. Volt olyan, hogy másokkal irattak intrót, hogy azért legyen valami, amit tesznek a játéknak, valami, de a magyar szín összetétele kb. 50-50, akik prod nélkül is színerek voltak, jártak partira, minden jó arcok voltak, jóban voltunk velük, meg minden, de ők leginkább swapperek voltak, meg voltak ugye a produktív csapatok, de azokban is volt mindig swapper, vagy már csak azért is, hogy a saját prodjaink terjedjenek. Mert egy swapper életét úgy képzeld el, hogy hazamegy a suliból, ott van neki 15 levél. És akkor végignézi, visszaír, máshol. Tehát bentről van is ilyen karikatúránk, hogy a jobb keze ilyen, mert hogy lemezeket nyomogatja egyfolytában. Ők a swapperek, ők voltak az internet. A Crackthrow az igazából a Cracker csapat büszkeségét mutatta, hogy lám én megcsináltam. Régen is volt a legelső ilyenek, C64-en olyanok voltak, hogy csak egy képernyő, ASCII képernyő, hogy a GCS megtörte, blablabla, ennyi. Aztán utána a tehetségesebb, ugye, Cracker csapatok, amik már annyira belebújtak a játékba, hogy trénereket írtak hozzá. Tudod, örök élet, stb. A demósok meg nem ők a prod miatt csinálták. A crackerek azért, hogy hirdessék magukat, hogy lám, én megtörtem, meg tudtam csinálni. De különben a Fairlight-nál például észrevehető, hogy Fairlight is igazi cracker csapatnak indult, aztán szépen feldúszott színe, tehát felvettek tagokat, hogy aki megcsinálja legalább az intrót, megtörni meg tudják a izét, de aztán utána, hogy rasterhez kell időzíteni a scrollt, hogy finom legyen, meg ilyesmi, az már nem ment nekik. Vagy megiratták másik csapattal a crackthrow-jukat, vagy kifejlődött belünk az a tudás, ők is addig faragták, hogy megcsinálom a crackthrow-t, vagy külső emberek, akik egyáltalán nem törtek, de ezek a vegyes csapatok. A Fairlight nagyon jó példa rá. Quartex is, ők is demót is írtak, Anarchy, Razor. Na most hirtelen jutott eszembe, de voltak úgymond hibrid csapatok is. A top listákon szereplés az ugye mindenkinek a vágyálma volt. A Sledgehammerbe ezért is tettem checksamot, hogy ne lehessen átírni, mert ugye top listák is voltak a tartalomban, hogy ne lehessen hackelni a tartalmat. Meg nem magamtól jöttem rá, külföldön ez divat volt. Valaki először megszerezte az zányt, gyorsan átírta a toplistákat, és úgy szórta tele a világot vele, és akkor és utána ahogy leírtam, hogy én bizony akkor teszek rá checksamot, a Zine is tett rá, a Grapevine, tehát mindegyik csapat tett rá checksamot a izére. És az olyan volt, hogy oké, kész van a lemezújság, ugye fájlonként voltak a cikkek, akkor egy kód, vagy hát maga eset csak speciális kombinációval Bencem zárolt át, tehát finisálta, kiszámolt a checksamot, és letárolta egy fájlba. És egy bitet nem lehetett változtatni, mert akkor kiírta, hogy hő. A Ernőnek az SH-ja például olyan volt, hogy a PC-re megcsinálta az átiratot, és hogyha Norton Commanderből indítottad, enter, akkor így és akkor Lamer Detected. Ennyi. De nem magyarázta meg semmi, hogy mi van, Lamer Detected. És akkor NC-ből nem indult, csak parancsból. Mert ugye minden PC-s képernyőbe beégett a Norton Commander, annélkül egy dírt nem tudtak kiadni. Tehát azok a lémerek, látod? A Norton Commander-t megtanulta használni, és abban tudja elérni a játékot, de az, hogy
véletlenül DOS-ba oda menjen, vagy a DOS-ból másoljon egy lemezről lemezre, az nem egy. Na ez a lamer. És a Ernő pont ezt írtak, én Nortonból indított, akkor Lamer Detected. A checksum akkor még nem volt annyira elterjedt technológia, persze volt a MD5, meg a nem is tudom, mik vannak még, SHA, meg... Tehát a checksum file az, hogy összegzi pár byte-ban a cikknek a tartalmát. Én egy sajátot találtam ki, mert miért ne? Fogtam az első betűt, hozzáadtam a másodikat, elosztottam 3-mal, maradékkal elrolloztam, tehát egy ilyen önmagát generáló algoritmus, de ez néha hibás volt. Addig kellett finomítanom, amíg mindig egyedi. 16 bit jött ki a végén, tehát 16 bit volt minden cikknek az ellenőrző kódja, és ha egy bitet változtattak, akkor ez gurult. Tehát ez a checksum, hogy nagyon kis eredmény, ami abból jött ki, hogy a műveleteket végezte a fájl adataival. Ez a checksum. A checksum arra igazából arra volt jó, hogy összehasonlítsam, hogy a lemezújságon a cikk megegyezik-e azzal, amivel mi kiszámolt, tehát kiadtuk. Mert a checksumot ő nem lehetetlen volt szerintem neki visszafejteni, hogy számolom én ezt ki. És akkor a checksumot is módosítani kellett volna, de akkor meg a másik fájl is sér. Tehát a checksum arra volt, hogy ellenőrzem, hogy az van-e a lemezen, nem nyúltak bele a cikkekbe, mert DOS-os formában fájlonként voltak a cikkek. Nem adtak hozzá, nem vettek ki belőle, tehát ez garantálta, hogy ugyanaz van, amit mi kiadtunk. A toplisták, különböző toplisták nagyon fontosak voltak ugye mindenkinek, hát a büszkeség ugye. A Eurochart volt a leghíresebb. Ez úgy működött, hogy lehetett szavazni, hasonlóan, mint Partikon, de lemezújságban lehetett küldeni szavazatokat kóderre, zenészre, demóra, intróra, crackróra, tehát az összes izére. A szerkesztőségbe küldték be a szavazatokat levélben az emberek. És cserében, ha küldött bélyeget, mindegy, egy forintot bélyeget meg kibírtuk, ha küldött bélyeget, akkor abban megkapta azt a számot, amire szavazott. Tehát ezzel ösztönözték a lemezújsághoz embereket, hogy szavazzanak, hogy cserébe kapott abból a számból. Küldött egy borítékot, ment vissza neki. Tehát igen, sokan szavaztak, mert ez volt a leggyorsabban hozzájut a legújabb számhoz. Szegény Bence, az majdnem, mint a Balogh Zsolt, 2 napig címezte a borítékokat, vagy vitte a postára a borítékokat, mert legtöbben szinte kérni se kellett, küldtek válaszborítékot, tehát, de akkor is azt a másolgatni a lemezekre. Postára. Hát szinte mindegyik lemezújságnak volt ugye toplistája, de úgymond a leghivatalosabb az a Eurochart volt az Zine-ban, de az más, tehát volt egy Eurochart, az több újságban is megjelent. De igazából a Zine-ból indult. Voltak problémák, mert ugye meghamisították, valaki megkapta a Zine-t, átírta a toplistát, aztán azzal szórtat el a izét, na ezért lett utána ugye checksamodva cucc. Ezért tortasz el a félszint, na ilyenkor voltak összeveszések, hogy most az Andromeda, vagy a Spaceballs. De igazából nem mentek őre, de hogyha én, amikor második volt az abszolút demóban, akkor csinálunk egy jobbat. Tehát ösztönözte az embert, meg eleve, hogy rajta vagy, az elmondhatatlan boldogság. És akkor mutattam apámnak. Ja, jó. Na, apa! Első lettél? Jó. Akkor nem tudta, de mostanában érzem rajta, hogy felfogta, hogy mi történt akkor a szobában. Mert voltak ilyen mókás beszólásai, az mondjuk nem annyira színes dolog, de amikor
összekuporgattam magam egy CD játszóra, meg vettem lemezeket is, és amikor FX Twin-t hallgattam, így elmegy apám a szoba mellett, azt mondja, fiam, elromlott a CD játszót, csinálj vele valami. Mondta, ne apa, ez ilyen, ez nem zene. A Greetings rész minden demóban nagyon fontos volt. Persze, amikor idegen csapatéba visszalátod akár név szerint magadat, vagy a csapatodat, az nagyon jó érzés. És például az első demóinkban én úgy csináltam, hogy tömbből random, direkt ki is írtam, hogy a Greetings in random order. Tehát minden lefutásnál más sorrendben volt, hogy ne legyen sértődés, hogy ki volt elő, ki volt hátul. Aztán utána leszoktunk erről, inkább kiraktunk mindenkit egyszerre a képernyőre, bogarázd ki magadnak. De amúgy igazából a sorrend nem számított, meg a ABC sorrend, meg minden. Nem mondom, hogy az abszolút névnek nem volt ebben szerepe, hogy lista elején legyünk, mert legtöbbször ABC sorrendben volt, de voltak a csapatok is voltak, akit lelnémereztünk, mert beírtak Greetingsben mindenkit, aki eszükbe jutott. Nem. A Greetings-et annak küldünk, akivel kapcsolatban vagyunk. Az külön résznek kéne lenni, respect to Andromeda, vagy akárki, hogy milyen jól nyomjátok. Nem, a Greetings nem erről szól. Az üdvözlet. Tehát vagy a swapperünk, vagy én, tehát akárki a csapatból kapcsolatban van azzal a csapattal. És úgy is volt mindig release előtt, a tagoktól bekértem, hogy a listájukat, hogy kiknek küldenek Greetings-et, és akkor az össze lett fésülve. Tehát az volt Lémer, aki csak úgy Greetings-et, hogy én kapcsolatban vagyok ezzel, meg az a lófasz vagy kapcsolatban, vagyis elnézést, nem vagy kapcsolatban vele, akkor nem küldünk Greetinget. A színen belül úgymond ilyen etikett nem volt, de volt nem úgy elitista, de volt egy elit réteg, akik tudták ezeket a szabályokat. És észrevették, hogy valaki nem az íratlan szabályok szerint mondok, akkor le volt lémerezve. Tehát volt krém, igen. Tehát volt elit, erre például elitírás. Amikor az összes magánhangzó kisbetűvel van írva, és csak tehát biztos láttál ilyet, hogy hogyha össze-vissza nyomkodnád a shiftet, és van Na, de az elit tudta, hogy ez nem úgy van. Ez úgy van, hogy a magánhangzók kicsik, a más hangzók mind nagyok, és az Y, mert különben az ki honnan közelíti meg, az más a hangzó. Tehát azok. És a másik nagyon fontos, amit még nagyon kevés embernek mondtam, az elitírásban, hogyha megnézed, nincsenek lelógó szárak. BBS-nél nagyon segíti az olvashatóságot, mert ugye 8 pixel magas volt egy karakter, és abból egyet hagytunk ki, hogy sorköz legyen. De hogyha nincs lelógó szár, nyertél még legalább egy pixelt, és tagoltabbak voltak a sorok. Igen, egy szemnek egy kicsit fárasztó, de az elit azt el tudja ezt olvasni. Kicsit fárasztó szemnek ez és volt ilyen, hogy release-elt valaki, és látta, hogy van ilyen össze-vissza elkombákom kis nagyvetű, hát és akkor tudod, nem tudta. Ha komolyan a színről beszélünk, nem csak a klubba járókról, tehát aki tényleg prodozott meg színelt is, aztán még talán szubkultúra a számítógép, a kockák között. Tehát igen, nem éreztettük mi, hogy mi másak lennének, tehát nem hordtunk fel azokat, de igenis létezik ez a mikroközösség, és azon belül még tagolódik tovább. A színből kikerült arcok, akiket én ismerek, többsége maradt az informatikában. Tehát igenis nagyon sokat. Tehát az, ami akkor arra késztette őket, hogy csak úgy hobbiból csináljanak dolgokat, megmaradt, és újabb dolgokkal, tehát tényleg szinte nem tudok olyan embert mondani, aki jó fejű volt színen, és ne az IT-ban dolgozna mai napig. Igen, nagyon sokat köszönhetünk ennek, mert igen, azoknak a srácoknak a véréből beleívódott ez. Tehát mi nem, ugyanúgy megtanultam Quarkot használni, ami simán persze, hogyne. 2 nap alatt. De úgy élesbe. Tehát nem az, hogy otthon könyvből megtanulom, hanem odaült mellém a
Bújti, segítem, jó, oké, értem, csináld, ennyi. Tehát aki komolyan foglalkozott, nem csak játszott a gépen, hanem tényleg belebújt, meg most akkor ezt megoldom, meg még egy bobot kiteszek, a világrekord lesz. Azok vették rá a fáradtságot, hogy másképp tekintenek az informatikai problémákra, meg a világra, tehát ők úgymond mindig is magukénak érzik ezt. Amikor például a monitorért kimentünk Bécsbe, akkor nem azt mondom, hogy a boltban hemzsegtek a magyarok, határon lehetett látni, hogy kicsit több a Warburg tetején van Gorenje, de amúgy nem jelmez. Ez 88 talán teljesen el is múlt, akkor már így nem volt ez. Előtte, amikor felszabadították, hogy nem csak X valutát válthatsz be évente, hanem ugye ezt feloldották valamikor, meg megszűnt a kokomlista, akkor volt ez, hogy Trabanttal meg Warburggal hozták a gorenjéket, meg mindent, amit lehetett tévétől kezdve hűtőgép, és a hűtőláda, de ez mondom, 88-ra ez így becsengett. Amikor már a Grazba jártunk, például a haverokhoz, a Szabékhez, úgymond ilyen házi partizni, nem volt már ilyen a határon. De ott, mondom, amikor ez volt, a boltban nem lehetett látni, hogy sorba állnak a amigákért, vagy a flopikért magyarok, csak a határon. Volt egy jó ismerős úgymond csapatunk, de ők szepperek voltak, tehát ők nem releaseltek, talán egy intrójuk volt, amit összekalapáltak. Grazba, nem Graz, Salzburg, nem tudom, most összezavarodtam, vagy Salzburg, vagy Graz, oda kocsival simán lejártunk, akkor már volt jogsink, átmentünk hozzájuk, és akkor ők voltak ott 2-3-an, mi 2-3-an, és akkor varezoltunk, mint állatok, pizza, kóla, tehát így, ez úgy mondom, ilyen házi parti, tehát akkor beszélek arról, hogy az első magyar színpartit, azt én egy lakótelepi lakásban rendeztem meg. Volt is nagy tumultus, de igazából tehát meghívottak voltak, nem úgy volt, hogy meghirdettük, hogy lesz, aztán lett. Meghívottak voltak, de azóta is több lemezújságban meg mindenhol megjelent, hogy igen, az volt az első magyar parti. Utána rengeteg, szinte nem volt olyan év, hogy legalább 2 partit ne szerveztünk, valami Soft Brigade, a 23 C-vel, a Basok, a Kecskeméten, meg a Jam Budapesten, tehát nagyon sok partit rendeztünk utána. És még egy érdekesség, amit elmondok, hogy amikor az Indexhez kerültem, vagyis hát kerültem, igazából mit csináltuk meg az Indexet, mert én az Inventra Kft-hez kerültem, és akkor kezdtük az Indexet csinálni. Ja, a logót is én rajzoltam. Azért olyan színes, tudod? Mert hogy a színen volt divatos, hogy így dundi, így meg vékony, tudod? Az nem tudom, hányan vették kész az Index logóba, de nagyon kis kompakt cucc lett. Ott találtam egy internettos naptárat. Ilyen lapozós naptár volt, minden nap egy lap. És minden nap volt egy meghatározás valamiről. Mit tudom én, TCP per IP, és akkor egy sor arról, hogy mi az. Ilyen számítástechnikai kifejezések. És május, nem emlékszem, hanyadikán ADT. A magyar színatja. És akkor nem ismertem, a internettosokat nem ismertem. És ott volt benne. Láttuk, hogy külföldön ezt csinálják. Meg ugye előtte kiálltunk a Subway-esekhez, és mondtam, hogy akkor meghívom az FBI crew-t, a Kromanszékat, a Live Act-et, meg még a Maciékat, és akkor lett egy ilyen parti. Volt vagy 8 gép, tehát érted, egy lakótelepi lakásba gondolj bele, nem egy oldalon, de vannak fényképek, hogy úgy aludtunk, mint a Viesliben, szépen sorba. Hát úgy jött, hogy kell ilyet csinálni, miért ne. Aztán ezen felbuzdulva, hogy hát ez így nem mehet, mert akkor sokkal több ember is lehet, akkor kibéreltünk egy műfázat, és akkor ott. A legemlékezetesebb parti szervezésünk az volt, hogy az egyik tagunk, a Viti, Boldog-Keváráján lakik, és a falu mellett van egy hegy, amin egy vár van. Nem félig lerombolva, hanem
még emeletek is meg voltak csinálva, fapadlóval. És Viti kitalált, hogy csináljunk ott partit. Lehet? Lehet. Képzeljétek el, az 92-ben volt, azt hiszem az első, ha jól emlékszem. 10 000 forintért milyen volt a vár egész hétvégére. Annyit kértek ott a faluban, aki üzemeltették a várat, hogy vasárnap 10-kor jön majd egy turista csoport, gyorsan megmutatják nekik a katakombákat, meg a várat, és ennyi. Mondtuk, jó, persze. Na, hát a vasárnapra már ugye mindenki vidám volt, teleszórva a komputer, ahol lehetett asztal, mindenhol gépek, bömböl a zene, külön hangszórókban, meg minden, és jön a turista csoport, és de szép vár, és sokkozkott, örjönk benne a várban, nagyon, ott 2-szer csináltunk partit, ez nagyon-nagyon volt. Hát a mai parti kultúra azért sokat fejlődött. Akkor mi csak úgy igazából egy összejövetelnek gondoltuk. Úgyhogy az elsőt azt privát lakásban csináltam, utána összeálltunk a 23 cégkel, akkor Kecskeméti műfázban, de Győrben is volt. Tehát igazából ez egy plusz összejövetel volt a csapatoknak. Ugye például Csokiban nem rendszeresen járt mindenki, és nem volt, tehát ha a kecskeméti haverommal nem tudtam például minden héten találkozni a Csokiba, pedig a levélen küldi a zenét, akkor az egy kicsit idő. Tehát ezért kezdtünk el partikat csinálni. És utána én csak az első 2 csináltam, aztán erre a mintára ugye mások is észrevették, hogy nem nagy trüváj, akkor fillérekbe került kibérelni egy hétvégére egy műfázat. Tényleg. Mondom, egy egész várat kaptunk hétvégére 10 000 forintért. És elkezdték csinálni, ugye Pécsen volt a Dexion, nem nagyon jut eszembe, mert általában többit mit csináltuk. De volt, tehát például a kecskeméti basokon azt a 23 C-vel együtt csináltuk. Ott abszurd volt a főszervező igazából, mert ott lakott helyben, és ő intézte a cuccokat. Aztán volt a parádi kiruccanások, amikor ugye a táborba mentünk. Ez a parti kultúra azóta erősen fejlődött, most már azért jobban dübörög. Akkor első pár partin még szponzort nem is kerestünk, mert minek. Igazából belépőse volt. Aztán ugye, amikor komolyodott, hogy akkor kell a hangtechnika, kivetítő, minden egyre profibba vált, akkor már kellett a kompókra nyereményt is osztani, na akkor kellett felhajtani szponzorokat. És azóta idáig jutottunk, most látjuk, hogy most már azért komoly meló van egy parti megszervezésében. Az egyik haverom, a QB-t szervezi, már most elkezdte, ami júniusban lesz partit szervezni. Tehát abban nagyon sok meló van, egy ilyen partit összehozni most már. Mert sokkal nagyobb volumenű, meg több rétegű, mint régen volt. Régen igazából ilyen buli volt. Mindenki hozta a saját gépét, aztán el volt. Az, hogy azt mondtam, hogy én csináltam az első partit, az akkor még talán copy partinak is neveztük, mert igazából a copy party az volt, ami a Csokiban művelődött, meg a Bit karácsonya, meg minden. Hát mindenki kopizott, tehát igazából ez volt copy party. De aztán ugye ez inkább átalakult színpartivá. Már háttérbe szorult, hogy csak azért megyek, hogy minél több van ezt szerezzek. Ez átalakult. Hát most már a színről szól igazából a parti. Régen majdnem mindegyik igazából csak copy party volt. Voltak a parádi táborok. Az olyan volt, hogy egy hétre lementek az emberek, nem tudom honnan tudták, mi szájról, fűről hallottuk, hogy megint lesz parád. Mi általában a utolsó hétvégére mentünk le, tehát már dolgoztunk, nem tudtunk, hogy egész hetet csak úgy ott lenni. Még Szitjóziumra se járunk úgy. Majd beszélek arról is. Hát mindenki, aki mondjuk úgy, hogy számít, ott volt. Mi általában az utolsó 2 napra mentünk le, de a buli.
Tehát az már nem copy party volt, ott már az tényleg úgymond a színnek a krémje az már nagyon összefort, tehát mindenki ismert mindenkit, és ha abból 5 emberrel találkoztál, már jól érezted magad. Tehát ez volt. Később meg volt ez a Szittyózium tábor, tavaly előtt már nem volt, de nagyon sajnálom. Akkor a legutolsó, amin voltam, Mádon kivettünk egy ilyen fogadót, meg plusz voltak bungalók. Na az is egy olyan, hogy hát a nevéből érezhető, hogy miről szól, tehát isznak, mint a gödvény, de ott volt például a tévében többször is volt a komputer megsemmisítés. Tudod, amikor törjük a PC-ket, de nagyon... Hát a PC-törést, ha jól tudom, én nem mentem bele a törjébe, én már belecsöppentem, azt hiszem a Detoxék kezdték el, és sima düböl, mert a amigások utálták a PC-seket, nem tudom, ez kötelező volt, mondjuk én nem tettem, de valamiért magát a PC-t azt utálni kellett. Volt is az a matrica Intel Outside, tudod, ami meg volt fordítva. Tehát valamiért az Amigának begyébe voltak a PC-sek, ez így iratlan szabály volt. És akkor PC-ket, úgy leginkább használhatatlan PC-ket gyújtottak fel, törtek, zúztak. Volt egy olyan, az mondom, most pár éve volt, 5 éve talán. Az egyik srác Mádon a faterjától elkért a lánctalpas traktort. Azzal gyalázták a gépeket. De utána össze lett szedve, és veszélyes hulladékszállítóval hívtunk veszélyes hulladékszállítót, és elvitte, tehát erre azért vigyáztunk, hogy rumli ne maradjon. Mondjuk nekem beépült a csip a kezembe, mert elestem a lapokon biciklivel is. Régen volt ez, hogy ugye kezdődött ez az egész azzal, hogy a 64-esek utálták a spektromosokat. Fel nem foghatom, hogy miért. De ez így jó hec. Szerintem hec volt az egész. Utána, mint hogy a amigások utálják a Atari-sokat. Azt sem értettem, hogy miért, de ez mindig benne volt levegő. A csokiba szegény spektrumosok, meg Atarisok ott hátul egy kis szobában voltak, mikor a Commodore-osok az egész nagy teremben voltak 4 asztal sávon. Nem tudom miért volt ez. A amigások meg ugye a PC-seket is kellett utálni. Nem tudom, ez honnan jött, meg miért, de ez így volt. Mondjuk én is utáltam a PC-t, Amiga után, amikor elkezdtem dolgozni, azóta meg kell dolgozom, tehát fúj PC. Az megmaradt. Más lemezújságból hirdettük a mi lemezújságunkat, ugyanúgy ők is nálunk, és valakinek volt valami sztoria, elküldte flopin. Tehát nagyon sok nem mi töltöttük meg az egész létsemert, körülbelül ilyen 20%-át. A többi az mind jött külsősöktől. Meg például Bence, meg a Fester nagyon sokat írtak is, tehát ők meg új szepperek voltak, a levelekben mindig volt egy pár pletyka azért, hogy mi történt, tehát így a Fester meg a Bence nagyon sokat írtak is az újságban, mert ők tényleg nagyipari szwepperek voltak, és rengeteg hírük volt. Mert nem csak annyi volt a levélben, hogy itt a stuff, fűd vissza a bélyegeket, hanem azért pár sor mindegyikben volt. És én is én nem szeppeltem, igazából demókat szeppeltünk leginkább, meg elküldtem a modulomat, a FNS-nek, hogy hallgass meg, milyen, tehát azért leveleztem én is rengeteget, és így terjedtek a hírek. Meg mondom, ha valaki jött ezzel, hogy írtam egy cikket erről, meg arról, elolvastuk, mehet. Tehát nem írtuk tele az újságot. Megmondom őszintén, szerintem a főmozgatórugója ezeknek a produkcióknak az exhibicionizmus, hogy én ilyen zenét csinálok, én ilyet tudok rajzolni, de én meg olyat kódolok, hogy te ilyet nem tudsz. Öngerjesztő exhibicionizmus, hogy tudok én jobb lenni. Bizonyítási vágy, vagy mit mondjak még. A szweppereket igazából nem tudom, mi mozgatta. Hát ugye voltak aki pénzért árulták klubokban a Vareszt, azok fú, de azokat nagyon utáltuk, de szívből utáltuk, hogy nem a sajátját adja pénzre, az
Jó, én is egy lopott szoftverrel játszom, de mondjuk én alig játszottam, a másik. De ahogy úgymond becsületes, fehér kalapos szweppereket mi mozgatta, nem tudom. Nem tudom, de ők szerettek sok emberrel kapcsolatban lenni, tényleg 15-20 levelet naponta pörgettek. Tehát nem tudom, ez jó volt. Akár a városi klubokat nézik, ott sem számoltad meg, hogy te ki vagy, nem volt tagsági, meg ilyesmi. Belépő se, a csokiba is csak utóbbi időben lett belépő, vagy hát az tagsági, de úgymond belépő. Azok másoltak, ott felét nem is ismer felét, hát a haverédat ismertet, többeket nem ismertet, tehát ilyen szinten eljuthatott tényleg a legutolsó játék is napokon belül. Vagy ott is volt egy swapper. De a csapatos swappernek azért volt egyszerűbb, mert ő neki elég volt a csapat release-ét elküldeni azért, hogy játék. De tehát nem volt, a swapperek nem úgy dolgoztak, hogy kiértek, hogy ezt küld, vagy azt küld, hanem küldtek valamit, és a másik is küldött valamit. Lehet, hogy megvolt, de mit tök mindegy. Tehát nem tudom, lehet, hogy a Zsoltéknál ez másképp működött, tehát a pénzért szveppelőknél másképp működött, nálunk ez így nem volt, hogy ezt küld, vagy azt küld. Mai szóval celebek ugye a színen, eleve nem volt ez a szó, de nem voltak, vagy nem tudom, hogy lehetett celebé válni, szerintem respect alapján, tehát, hogy látod, ez a csávó kódol, ugye a ismerősök közül is sokan, de tudták, hogy ezt én már nem tudnám megcsinálni, tehát így alakul ki egy tisztelet. Meg olyan zenét ír a zenész, hogy fú, nagyon sokaknak bejön. Erre is nagyon jó volt a Sledge, mert ugye több zene is volt benne. Tehát azon kívül, hogy cikkek voltak benne karikatúrák, artrajzok, tehát nem karikatúrák, hanem rendes ami nem fér be a demóba, vagy volt demóba, de itt külön sokáig megnézheted, meg zenék. Tehát így tisztelet alapján lettek úgymond celebek az emberek, tehát a produkcióid alapján, meg a viselkedésed alapján, hogy nem voltál kőbunkon mindenkivel. Hát a mi csapatunk úgy épült fel, hogy úgymond én voltam a főnök, mert ugye, hát, de nem voltam főnök, csak ugye én találtam ki. Meg most a Source Brigade-et, aztán váltsunk nevet. Úgymond én fogtam össze a szálakat, de nem voltam főnök. Bence, Fester, Erdő, akárki ugyanúgy intézkedhetett csapatügyben, mint én. Tehát nálunk úgymond hülye szóra, de demokrácia volt. A más csapatoknál nem tudom, hogy épült fel a hierarchia, mert erről általában nem beszéltünk se partikon, se máshol. Tehát nem tudom. Az új tagok felvétele volt olyan, hogy valaki ismert valakit, aki jó, meg minden, és akkor mutatott egy pár melódiát, és persze meghívtuk, hogy jöjjön a csapatba, de leginkább az volt, hogy valaki, tehát önszántából be akart szállni a csapatba, és akkor küldött mintákat, meg példákat. Leginkább tehát ebből több volt, aki be akart kerülni a csapatba. Igen, többen jelentkeztek, mint amennyire felszerettük volna duzzasztani abszolút. Tehát nem akartunk egy Fairlight lenni, hogy minden országban két csapat, úgymond két divíziója van, ami két korábbi csapat volt, tehát nem akartunk 100 000 lenni, vagy több mint 10 000 se, meg 1000 se, 500-an se, hanem udvariasan nemet mondtunk, tehát így, mit tudom, megjelentettük a nótáját például a Sledgehammerben. Volt arra példa, hogy Crackthroat lecseréltek, meg import intrót, tehát swap intrót lecseréltek, de hát mit tudsz tenni, tehát ez egy dolog. És meg ahogy veszed észre? Te kiadtad azzal, elmész valahol, és ott látod, hogy másképp töltődik be az a játék. Hát máshonnan van. Most érted? Nem tudod megmondani, hogy az én intrómat vakarta le az előbb, és hogyha másképp törte, meg máshonnan volt meg az eredeti. Ebből szerintem soha nem volt konfliktus, se külföldön, se nálunk. Mert miért ne? Végül is hackerek voltunk. Csak nem, akkor crackereknek hívták őket, tudom.
A hekkelés az már, amikor belenyúlsz, a krekkelés meg ugye, amikor a jogbétséget leszeded róla. Általában a zenészek voltak a legháklisabbak arra, hogyha az ő féltett sample-ét használja más zenében. De ez a végén nagyon fellazult, tehát az mondjuk tényleg pofátlanság, hogy megvan valamik demónak a modulja, kitördött belőle a nótát, és úgy egy az egybe azzal a sample settel írsz egy másik nótát. Ez szemtelenség, ez pofátlanság, de előfordul, mert megkéri a csávó, hogy mi is csináltunk ilyet. Összedobtam egy sample setet, csináltam belőle 4 nótát, és akkor mindenkinek kiküldtem, hogy tehát egy-egy pattern, hogy gondolják tovább. Ez tök jó volt, és akkor, de az direkt ilyen kompó volt, hogy ugyanaz a sample settel több zenész mit hoz össze. Egyesével, most meg már az, ha egy-egy sample-t persze, hogy lehet használni, tehát azt sem ő faragta a kezével, tehát vagy volt digitalizátorja és szintiről, vagy CD-ről digiszte és kivágta, simogatta egy kicsit, de régen nagyon nagy durci volt, hogyha valaki a másik sample-ét használja, de ez már nem így van. Hogy a crackereket leginkább persze a mennyiség, tehát ők úgy szereztek renomét maguk közt, mert az igazából a színen belül egy szubkultúra volt, tényleg a kemény crackerek az egy külön kis zárt kis szubkultúra volt, ők nagyon komolyan vették magukat, és a mennyiség volt. És mindig ez a introkban is olvasom, hogy beszólogattak, hogy én a héten már 3-at releaseltem, te hol vagy Kartex, mit csinálsz. Tehát ők mennyiségre nyomultak. De aztán átalakult, főleg amikor kijöttek az első Action Replay meg hasonló kártyák, trénereket csinálni hozzá. Az Action Replay-el úgy lehetett trénert csinálni, hogy a legegyszerűbb példát mondom, megállítottad a játékot, és már nem is emlékszem milyen parancsal, de volt 5 életed, beírtad, hogy mit tudom, L5, vagy nem emlékszem rá, L5. Akkor a kártya végszámolt a memóriában, hol van a kötös élet, rengeteg. Vissza a játékba, meghalt egyszer, beírtad, hogy 4. 20 szűkült a kör. És volt, amikor már 3-nál megmondta, hogy ez az a byte, ami átírsz akármire, akkor annyi életed lesz. Igen, oda mentél monitor, beírtad FF, visszamész, 255 élet. Tehát ezek a kártyák, de ők mindent, tehát unlimited fire, tehát ezt a Action Replay-en magadnak meg tudod csinálni, de ezek a srácok, a tréner úgy csinálták meg, hogy játék előtt be tudtad ezeket állítani, hogy ne számolja oda a programot cuccokat, vagy másképp számolja onnan azon a memória területen a cuccokat. Én egyszer csináltam olyan trénert, a Pinball Dreams-el játszottunk, a apám meg öcsém szarrá gyaláztak, amikor nem voltam otthon, mindig olyan rekordokat csináltak meg, amik elkergettek a gép elől, olyan rekordokat csináltak, hogy én csak pislogtam, nem voltam nagyon ritkán játszottam a számítógépemmel, és megtaláltam, a memóriába lefrizeltem, megtaláltam, hogy egy bitplane-be, ami nincs kinn a képernyőn, ott van ugye monokrómban a pálya, amiről pattan a cucc. Szépen a mempickeremmel megkerestem, hogy hol van az a memória rész alul, és ott befilleztem, tehát monitorprogramon nem tudsz rajzolni, meg kimenteni, visszamenteni, azért ott fix címmel van. Ott befilleztem a lukat FF-fel, és szóltam, hogy nézzetek. De ott le kellett volna, és nem. De előtte persze fél órát ugyanígy nyomkodtam, befilleztem mindenhol, leesetett volna a lapta. És én, na, most nézzetek, mit tudok. Aztán persze elárultam nekik, és nagyon morcosak voltak. Apám nem értette, hogy miről beszélek, de csak annyit tudott, hogy csalta. Hát régen volt ez a mágneses adathordozók, lemezek meg kazetták, hogy sérülékenyek. Én megmondom őszintén, egyszer nem tapasztaltam. Tehát, hogy a Metron vagy Trollin megformázódott volna a floppy, ilyet nem tapasztaltam soha. Hallottam róla, hogy persze valaki alufóliába viszi a klubba is a lemezt. Én ilyet nem tapasztaltam. Igen, a gyatralemezek mentek tönkre. Volt olyan, hogy postán eltört a lemez, mert ugye dobálták meg minden, de hát van ilyen.
Amúgy meg a swappelés alatt mindenki összefirkált a lakfilce vagy alkoholsfilce a lemezt, és akkor az, nekem van egy trisztáros lemeze. De az, hogy a mágnesesen sérültek volna, nagyon ritka. Tehát úgy mondom, hogy ha 100 lemez jött postán, abból 2 volt talán rossz. Ugye, hogyha már eleve nem szabvány volt a levél, mert ugye 2-3 flopit bele zsúfoltunk, azt, hogyha a postás lánynak adtad oda, akkor az mondta, hogy ez már csomag, meg minden, meg nem megy el 1 forintos bélyegen, mi mindig ugye ládába dobtuk a leveleket feladáskor, és én küldözgettünk mindenfélét, matricákat, csapatmatricákat, mit tudom, apróságokat, mit tudom, egy kulcsot, vagy nem, tényleg ilyen triviális dolgok. De volt egy finn kontaktom, az olyan volt, hogy én Győrben laktam akkor, hogyha én Győrben délig bedobtam tehát 12 óra előtt bedobtam a postaládába, a posta melletti postaládába a levelet, azt aznap este megkapta Finnországban, nem is a fővárosban. Ez rájöttünk egy idő múlva, és így nem hittük el. Visszafele 2 nap volt, nem tudjuk miért, de odafele, mondom, aznap este megkap Finnországban. Lehet, hogy mindig hozzácsapták valami DHL repülőhöz, vagy nem tudom mihez. Na, ez a srácok küldözkedtünk legyet. Élő legyet. Piki-pukiba egy kicsit felfújva, hogy kibírja az utat. Ja, nem bírták. Pedig a legtöbbször kimentük piki-pukiból a levegő, és összenyomódott a légy. De volt olyan, hogy megmaradt a légy a piki-pukiba, és hát szalott. Nem érte túl a levelezést. Tehát ez volt a legfurcsább dolog, amit küldtünk levélben. Ugye régen voltak a copy partik, az tényleg arról szólt, hogy varázsoltak az emberek, mert másképp nem jutottak játékokhoz, de ott jellemző volt, hogy tényleg a idős apukák hozzánk képest akkor ilyen idős emberek is jöttek üres flopikkal másolni. Ez már lecsengett, ilyen már nincs. Most már színpartik vannak, ugye? Ezt úgy kell elképzelni, hogy ide végül is akárki eljöhet, de azért egy színpartin kívülállóból, 100 emberből, úgymond kívülállóból jut 2-3, de azt is azért, mert valaki vitte magával. De ismerek olyat is, hogy aki volt, csak itt tényleg kívülállóként magammal vittem a Matyit egyik partira, azóta jár partira, mert azt mondja, ez tök jó dolog. Amúgy nem foglalkozik számítógépekkel, meg ilyesmi, de azt mondja, hogy ez tök jó. Hát van egy ilyen szubkultúra, mindenki ismer mindenkit, és tök jó móka kacagás 2-3 napig, ez tök jó. Tehát nem csak színek most már, de még nem jellemző arányban, de vannak már úgymond nem színek, akik járnak partira, mert ez jó. Érezni egy kicsit a szubkultúra bizsergését, mert lássuk be, azért van egy kis szubkultúra, mert a legtöbb ember kreatív produkat csinál, tehát megmérettetni megy magát, nevez, stb. A csapatok megmutatni magukat, míg az egész csapat eljön. Tehát azért igen, van egy kis varázsa ennek. A szín nélkül nem lennének ilyenek a partik. Hát nem lennének partik, mert eleve a szín már akkor létezett, amikor még nem volt divat a parti. Tehát évente volt egy talán, a 80-as évek közepén külföldön egy évente elvétve. Utána kezdett besűrösödni, tehát ez a fajta parti a szín nélkül biztos, hogy nem létezne. A szín létezne partik nélkül, de a másik nem. De viszont a szín mindenképp kihozná azt, tehát kialakulna, hogy legyen parti, tehát meg lenne a színpartik nélkül, de lenne parti, tehát. Hát igen, a partikra eljutás ugye nem volt egyszerű. Például egyszer, amikor a Boldogkővár aljára mentünk a partinkra, akkor az öcsém Trabuljával mentünk, Trabanttal, ugye monitor, gép, stb. És ott a fiúk nem tudom miről indítatva, öcsém csak technót hallgat, de kemény technót hallgatta, és ugye bömbölt, amikor elmentünk boltba, akkor is bömbölt ott a technót, és a többiek
elkezdték összefirkálni mindenféle technós jelekkel, meg szavakkal a kocsiját, és azóta utána technótrabi volt. És amikor öcsém elmentünk, nem tudom már melyik partira, és nem azzal jött, hogy hol a technótrabi, mi történt? De az odaütések voltak, meg a parti balesetek, például az is boldog kővárányon volt, hogy Bújti beesett a katakombákba. Születésnapja volt, kimentünk a Várfokra, hogy ott kantunk pesgőt, felköszöntjük, és akkor kocint, jó, hol a bújtás? Bement? Lehet, hogy bement, tudod, ilyen vékony palló volt a bejáratot. Hát biztos visszament. Aztán hallunk ilyen nyöszörgést lent, kapcsolod le a zenét? Leesett a katakombákban. Kibányáztuk onnan, eltörte a nagylábúját, és nem tudta, úgy vezetett haza Balassagyarmatra onnan, hogy el volt törve a jobb nagylábúja. Fájt neki, haza kell menni. Hát meg voltak, igen. Vonatozások, parádra mentünk vonattal, ott is volt olyan, hogy a ellenőr nem akart kiengedni. Tök jó volt a jegyem, nem volt nálam, valamiből belekötött, de nem a jegybe. Nem tudom miben, valamiből belekötött, és nem akart leengedni. Fülkés vonat volt, Asztival mentünk, azt így kérdezem, mi van, egy szállj le, majd mit tudom én, mert hogy elvisz a végállomásra, aztán majd ott lead a rendőrségnek, és elintézzük a dolgokat. És így rám húzta a kabinajtót. Én meg lehúztam az ablakot, kifordultam rajta, de megvártam, hogy indul a vonat. És kiugrottam az ablakon, és integetem. Elment a vonat, azt én meg így... Akkor eltölt a Magnum, mert na mindegy. A gépet levitte az Aszti, nálam a kis táska maradt meg a Magnum, ami így rá volt csatolva a táskára, a Magnum egy kicsit megsérült, de működött, csak utána nem lehetett kinyitni csak így a kazettaajtót villával. De el akart vinni a végállomásra, eszem meg el. És mondom, rendben volt egy, nem tudom, valamivel, vagy a diák igazolvány nem tetszett neki, vagy valami zűr volt, de amúgy meg fel voltam háborodva, mert kifizettem egyet, hagyjál békén. Azt ilyen jó volt, egy miért nem jó, együtt vettük. A legelején, hogy ugye elvileg illegálisnak számított a copy party. Hát mi azért nem féltünk ettől, mert ugye volt a bitkarácsony, szintiszta copy party volt, aztán volt a BMW-n is mindig volt valami, ott is simán ezerrel másoltak az emberek, tehát Magyarországon nem volt ilyen, hogy nem másolok játékot, akkor honnan veszem, mert ugye nem volt bolt, ahol, de eszébe se jutott az embereknek, hogy ezt venni lehet. Tehát nem féltünk tőle. De aztán persze régen, utána már kiderült, ugye lett BSA, meg minden, hogy de egy csomó ember mai napig nem fogja fel a szoftvert. Nem. Ő kifizette a drága... Na ez a baj a magyar szoftverkultúrával, hogy a legtöbb ember azt hiszi, hogy kifizette a drága gépet, akkor neki jár hozzá a szoftver. Hát nem. A legtöbbször a szoftvert többe kerül, mint a gép a professzionális szoftvereknél, úgyhogy a magyar szoftverkultúra nincs is. A legtöbb ember még mindig úgy áll hozzá, hogy az neki jár, mert bekötte a gépet. Ez régen így volt, de és nem változott. Igazából nem ijedtünk meg, mert akkor már ugye legtöbben dolgoztunk egy cégnél, és ott ugye eleve nem volt kérdés, ott minden cégeknél mindenhol jogtiszta, tehát tényleg többe került például egy Quark, mint egy Macintosh, ami futott. De a cégnek meg kellett venni, mert ugye produkált vele. Az, hogy otthon is volt belőle egy másolatom, az nem igazán érdekelt, mert ugye csak hobbira használtam elvileg, meg eszembe nem jutott, hogy hozzám be fog törni a BSA, hogy milyen szoftver van a kis házi számítógépemen. Nem féltünk tőle. Térjünk ki arra, hogy mit mondunk számítógépes újságoknak. A KOV, a Guru, meg inkább játékújságnak mondanám őket, mint most a GameStar, meg ezek. Tehát azokat az újságokat leginkább a gamerek vették, de azért persze minket is érdekel, de nem voltam oda halva, hogyha nincs meg valamelyik szám valamelyikből. A lemezújság az meg ugye eleve a színről szól, tehát ez nem egy... Persze mi is írtunk néha játékokról, meg cheat kódok, meg IDDQD, meg tehát azok így mentek, de nem...
A nyomtatott magyar sajt, amikor úgy volt, hogy számítógépes újság, a legtöbb játékújság volt igazából. Amigás hírnevemhez az is hozzájárult, hogy túlokat is csináltam, például a scroll editort, ami direkt arra volt, hogy partin elszabadítod, és akkor ott az emberek scrollt püfögnek vele. Meg volt a mempeakeren például, Amigán az nagyon hasznos, dupla egérgő gombbal címezve látod, hogy mi van a memóriában azon a csíkon, tehát így modult változtatsz, akkor még a képet is vissza tudod hozni. Tehát ilyen apró túlok miatt is. Például a Mouthbusterséknek volt egy ilyen setupja, hogy kódlemez. Azon az mempeakerem, én fontom, tehát nem a toppázzal, hanem mempeaker, font, egy speciális clearmem, egy bit plénes assembler, és akkor az egy munkakörnyezet. Ja, és a képernyő színe, meg a font színe, amiben dolgoznak, az hogy nekik az volt, hogy ez a default. Minden mapban tesznek, ezt kell használni. De azt többen is használnak. Tudod, csomóan utility diszkeket csináltak. Én meg egy olyan üres lemezt, hogy beteszed, rajta van a szeka, és akkor van egy üres lemezed, amire kódolhatod a új demódat, intródat. Tehát ilyen apróság. Én is csináltam túllemezeket, de azok úgy specifikusan voltak válogatva, nem csak, hogy minden ügy rá.